Sziasztok! Ma egy nagyon izgalmas témát hoztam nektek, méghozzá a kockázatot. Nem azt a kockázatot, ami vakmerősségből fakad, hanem azt, ami, tudjátok, úgy bátorságból születik. Mert valljuk be, maga az élet is igen nagy kockázat. Már az is kockázat, ha egyszerűen valaki szerelembe esik, karriert épít, kilép az utcára, vagy csak egyszerűen elindul egy új úton. És mégis szerintem tapasztalatban mondom, hogy ezekből születnek az igazán klassz dolgok. Azok a bizonyos felejthetetlen pillanatok. Arról nem is beszélve, hogy a mai világban kockázatot vállalni már nem opció, hanem szinte kötelező, különösen pénzügyi szempontból. Mert ha nem gondolunk bele a befektetéseinkbe, ha nem mozdítjuk meg a pénzünket, az infláció bizony csendesen, de könyörtelenül fel fogja zabálni azt, amit elkötelezetten félretettünk magunknak, és hosszú éveket öltünk bele, hogy valódi megtakarítást tudjunk produkálni. Talán itt 50 felett már nem az a kérdés, hogy vállalunk-e kockázatot, vagy hogy milyen mértékű kockázatot vállalunk, hanem így 50 felett már én azt látom, hogy nincsen 20 évünk arra, hogy ne átgondolt stratégiával hozzunk meg döntéseket, mert hogy ennek már nagyon súlyos következményei lehetnek. És ezért most kell okosan, bátran és tudatosan lépni. Mert az élet, tudjátok, nem ér véget 50 felett. Most kezdődik igazán. Szép napot kívánok mindenkinek, Szendrődi Andrea vagyok, és örülök, hogy itt vagy velem. Ez itt az 50-es podcast. Hát igen, a kockázat. Tudjátok, nekem erről az jut eszembe, hogy maga az élet is egy óriási kockázat, és mégis éljük. Rengeteget jártam külföldön, s voltam néhány olyan országba, ahol a kockázati tényezők nem igazán mérhetők európai mértékkel, és morállal sem. Voltak olyan országok, ahol szó szerint gépfegyverrel lőttek ránk, és volt olyan ország is, ahol maga egy pohár víznek a megivása is komoly kockázattal járt. Tulajdonképpen tele vagyunk az életben kockázattal. Nagyon érdekes is, hogy a közmédia és ez az egész információ, ami a világban így ránk omlik, hogy milyen kockázatokat jósol, determinál szó szerint így előre. De semmi nem biztos. Az időjárás, a közlekedés, a kapcsolatok, az életünk, hogy föl fogunk egyáltalán kelni holnap. De hát ez szerintem borzasztó tragikus, hogyha így gondolkodunk róla, és mégis a legtöbben nagyon kajáljuk ezeket a rémhíreket. Tehát nézzünk rá akkor a kockázatról egy kicsit másképpen, mert az új lehetőséget lehet ilyen kockázat, mi a kockázat a nézőpontból nézni, és aztán lehet abból, hogy lehet, hogy ez nem egy ellenség, hanem lehet, hogy csak egy lehetőség, és talán szerves hozzájárulása annak, hogy én fejlődésbe legyek, egy dinamikus változásba, és hogy nekem ez jobb legyen. És azt is látom, hogy a bátorság az mondjuk nem egyenlő avval, hogy vakmerően döntünk, felelőtlenül döntünk. Viszont amikor félelemből vagy kényszer hatására döntünk, ezek biztos érzitek ti is magatokba, hogy ez mind teljesen más nézőpont, minőség, más dolgok csatolódnak és állnak be mögé, akár fogalmilag, energiában, tetrekészségben. Mert hogyha bátorságból döntünk, amihez szerintem egyébként kell egyfajta vakmerősség, hogy egyfajta olyan önbizalmi minőség, amivel tudok tovább lépni, amivel szó szerint így bele tudok ugrani szituációkba. De másik oldalról hol van az megírva, hogy ha bátor is vagyok, azért ne legyek körültekintő, ne legyen esetleg stratégiám. Nekem a bátorsághoz hozzátartozik ez is, viszont az a hezitálásbeli fogalom, hogy tudjátok, a belső hangról már beszéltem más podcast epizódban az 50-esen belül, de hogy ezek a belső hangok, ezek nagyon szépen ki tudják alólunk rúgni a sámlét. Tehát, hogy amikor tudjátok, az a